I never knew that I would fall as hard, girl. I never knew what was waiting at the end. And now I know, and I've learned from my experience. Before I reach, I'll make sure nothing makes me bend. Sziasztok! Már régóta érdekelt a lézervágás, lézergravírozás, de eddig nem került hozzám olyan gép, aminek kapcsán bele tudtam volna mélyedni a témába, de most végre itt van ez az Ortur R2, ami tulajdonképpen ideális is a számomra, hiszen tulajdonképpen én kezdő vagyok. Ez olyan szempontból is előnyös egy kezdőnek, hogy a dobozból kivéve egyáltalán semmit nem kell rajta szerelni, nem kell összerakni a vezetőkeretét, meg a mechanizmusait, semmit, hanem így, ahogy van, ez így egyben érkezik a dobozában. Olyan szempontból is előnyös, hogy ahogy láthatod, ez egy zárt dobozú berendezés. Ez a biztonság szempontjából sem mindegy, hiszen így tulajdonképpen a szemet megvédi maga ez az átlátszó burkolat, nem lehet közvetlenül a lézerbe belenézni. Másrészt a füst elszívása is sokkal egyszerűbb egy ilyen zárt dobozú gépből egy csövön keresztül a nyitott gépekhez képest, amiknél itt terjengene a szobában a füst. És olyan szempontból is kezdőbarát tulajdonképpen, de igazából mondhatnám, hogy felhasználóbarát, hogy ugyan lehet számítógépes szoftverekkel, például a Lightburn-nel is használni, de gyárilag van hozzá egy olyan egyszerűen használható telefonos applikáció, amiről szinte az összes funkcióját lehet vezérelni számítógép nélkül is. Emellett azonban olyan tudása, olyan képességei vannak, amik akár egy kisvállalkozás számára is megfelelővé teszik, például kisebb sorozatok legyártására is alkalmas, beépített kamerája is van, úgyhogy elég sok mindent tud ahhoz képest, hogy mekkora. Ebben a videóban megnézzük, hogy mit tud, és azt is, hogy milyen minőséget képvisel. Tartsatok velem ma is! Too many nights of unnamed dreams in my head. I wish that I could forget this pain tomorrow. I wish that I could forget most everything. And I hope you're doing better. A csomagolás extra biztonságos, és valószínűleg egy nagyon jó Tetris játékos tervezhette, mert minden nagyon logikusan és passzentosan van benne. A hálózati kábel és a tápegység mellett egy védőszemüveget is kapunk. Valamint a számítógéphez való csatlakoztatáshoz 2 darab USB kábelt, egyet a vezérléshez, egyet a kamera képének továbbításához. Ezek sajnos csak 1,5 méteresek, nekem toldani kellett őket, hogy elérjenek a számítógéphez. Az én csomagomban egy 10 wattos normál és egy 1,3 wattos inframodul van, hogy melyik mire jó, azt majd mutatom később. A füst elszívására szolgáló gégecső mellett egy kis zacskónyi szerszámot és alkatrészt is kapunk, és egy levegő kompresszort, amiről szintén később. A gégecső felszerelése és a vezetékek csatlakoztatása kb. 1 percet vesz igénybe. A gép hátulján egy kis biztonsági kulcs is van, és a vészleállító, például tűz esetére. Az első bekapcsolás után egyből telepíthetjük a telefonos alkalmazást, és csatlakoztathatjuk a gépet a Wi-Fi hálózatunkra. Nos, az, hogy mit tartalmaz a doboz, azt már láthattátok az előbb, meg hogy hogyan kell összeszerelni. Bevallom, ez már néhány nappal ezelőtt történt, azóta már néhány próba vágást és gravírozást csináltam vele, úgyhogy így első benyomásom van. Teljesen jól összerakottnak tűnik a gép. Itt van természetesen olyan érzékelő is, ami érzékeli, hogy felnyitod a fedelet, és akkor olyankor azonnal megáll a munkafolyamat. A fedél viszonylag jól zár, és olyan itt a hátuljában az elszívó ugye kifelé szívja a levegőt, és ezért még ha nem is zárna tökéletesen, tehát azért tömítése nincsen, de ezzel együtt kifelé nem sok füst jön. A legelején egyetlen egy gravírozást kipróbáltam úgy, hogy nem volt kivezetve az ablakon a cső, és hát rendesen így ködszerű füst lett itt bent a szobában, így meg, hogy ki van vezetve, így meg szinte semmi, egy kicsit lehet érezni a füstszagot, de egyáltalán nem vészes.
Úgyhogy ugorjunk bele, és nézzük meg, hogy mit és hogyan lehet vele dolgozni. A saját alkalmazásával nagyon egyszerű használni, egyszerűen csak elindítjuk magát az alkalmazást, és akkor itt egyből kapcsolódunk is, miután megfelelően beállítottuk, hogy a készülék is ugyanarra a Wi-Fi hálózatra csatlakozzon, mint a telefon. Most ebben nem megyek bele, ezben van a használati útmutatóban. A lényeg, hogy innentől kezdve nagyon egyszerű dolgunk van, hogyha például egy képet szeretnénk rágravírozni valamire, akkor rányomunk, hogy kép, és itt az alkalmazásban kiválasztjuk a megfelelő képet, mindjárt megkeresem. Például ezt a régi Racka & Roll YouTube csatorna logót, amin én szereplek Racka szarvakkal. És akkor ugye ezt kiválasztottuk a telefonon lévő összes kép közül, nyilván ott válogathatunk, hogy melyik mappát akarjuk nézni. Next. Itt el kell helyeznünk a munkaterületen tulajdonképpen ezt a képet. Itt, mivel én már az előbb csináltam néhány próbát erre a rétegelt lemezlapra, ezért nem tudjuk a legszélén kezdeni, hanem be kell húznunk valahova a munkaterület közepére. Azt pedig, hogy a munkaterületen a megfelelő helyre kerüljön, azt úgy tudjuk előidézni, hogy ugye itt látod, így az ujjunkkal tudjuk húzni a képet, és utána ezzel a frame, tehát keretezés gombbal meg tudjuk nézni egy 1%-os teljesítménnyel, hogy éppen hogy csak látszon, de ne húzzon, ne gravírozzon a munkadarabra mintát a lézer. Ezzel meg tudjuk nézni, hogy pontosan, hogyha ide helyezzük el a munkaterületre, akkor ott konkrétan a munkadarabra hova fog kerülni, tehát rányomok, és akkor ilyenkor megmutatja, hogy hova tenni. Hát ugye ott nekünk nem jó, mert ott van már valami. Úgyhogy még egy kicsit arrébb kell húznunk, és akkor megint tudunk nyomni egy ilyen keretezést. Itt egyébként a képnek a méretét is be lehet állítani, egészen kicsi és egészen nagy között ezzel a csúszkával, és a Configuration menüpontban pedig egy csomó mindent be lehet állítani, ugye, hogy például a lézer fej milyen a maximális teljesítménynek hány százalékával dolgozzon, és milyen sebességgel mozogjon. Ugye ennek a kettőnek a hányadosa, vagy hát összege fogja megadni azt, hogy milyen erővel fog gravírozni, hiszen minél nagyobb sebességet állítasz be, annál rövidebb ideig tartózkodik a munkadarab egy bizonyos pontján, tehát annál kevésbé égeti meg, és minél rövidebb, vagy minél kisebb sebességet ugye az adott, ugyanakkor a lézerfej teljesítménnyel az adott pontban annál nagyobb hatást fog kiváltani, és ugyanez érvényes a lézerfejre, és nyilván minél nagyobb teljesítményt állítasz be, annál nagyobb erővel fog gravírozni, tehát ezt a kettőt egymáshoz kell beállítani, úgy, hogy a végeredményben az adott munkadarabon a megfelelő eredményt érjük el. Körülbelül nekünk ez a 6000 mm/perces mozgási sebesség és a 65% erre a rétegelt lemezre jó lesz, és azon kívül itt még érdemes beállítani a minőséget, a képfelbontást tulajdonképpen ennél úgy lehet állítani, hogy azt tudjuk megadni, hogy milliméterenként hány sort készítsen, és ezáltal lesz ugye egyre nagyobb, egyre finomabb, egyre nagyobb felbontású a képünk. Most ehhez a képhez mondjuk egy ilyen 16 vonal per milliméteres felbontást beállítunk, az már majdnem a legnagyobb, és akkor ezek után pedig nyomhatunk egy startot. Ilyenkor ő rákérdez, hogy ellenőriztük-e a lézerfejnek a fókuszát, most gyorsan megtesszük. Ezt ennél a készüléknél úgy tudjuk megtenni, hogy fogjuk, itt van egy ilyen kis leereszthető kis lapka, és magát a lézerfejet itt egy másik csavarral lehet itt föllemozgatni, és úgy kell beállítanunk, hogy ez a teljesen leeresztett lapka
pont eléri a munkadarabot, és akkor lefixáljuk a fejnek a magasságát, ezt felhúzzuk, és most pont jól be van állítva a munkadarabhoz képest a megfelelő lézerfej távolság. Start. És akkor szépen először feltölti magára a gravírozónak a saját memóriájába betölti a képet, amit fel akarunk gravírozni, és akkor utána onnan fog dolgozni. És akkor még egyszer rákérdez, hogy biztos, hogy meg akarjuk-e csinálni az ábrát. Igen, run, confirm, és akkor elkezd dolgozni. És közben itt az alkalmazásban mutatja is, hogy hol tart. Itt ez a szürke rész az, ahol tart már a kép kinyomtatásában, és itt mutatja is, hogy 21%-nál járunk. És amíg dolgozik, addig megmutatom, hogy milyen szerencsétlenül tudtam megoldani a füst elvezetést, mert hát ugye füst keletkezik ezeknél a gépeknél, hiszen hát ugye a fát azt füsté változtatja ott, ahol ugye belegravíroz, vagy a vágásoknál is. És mivel itt a hátulján ott belül van egy elszívó, az így elfelé szív, és itt egy ilyen gégecsövet gyárilag adnak hozzá, ezen fújja ki a levegőt, de hát ez kihúzva is maximum egy olyan 1,5 méteres tud lenni ez a gégecső, hát az nálunk itt a szobából nem volt semmiképpen elég az ablakig, úgyhogy egy ilyen duct tape-pel oldottam meg a toldást, és hát itt mutatom, hogy ezt az ilyen 50 mm átmérőjű gégecsövet, amit múltkor a napelem rendszer, napelem kábeleknek a földben való elvezetéséhez vettem, egy 50 méteres tekercset is maradt még belőle, azzal toldottam meg ilyen, hát nagyon esetleges barkács módon, hogy most tudjam használni, meg tudjam nektek mutatni ezt a gépet, és ott vezettem ki az ablakon, méghozzá úgy, hogy bukón van az ablak, az a cső itt pont fölötte kifért, és hogy ne jöjjön vissza a füst, ezért ilyen törölközőkkel tömtem körbe az ablakot. Amikor legelőször kipróbáltam a gépet, és ide nem vezettem ki a csövet, hanem csak ide befelé fújta ki a füstöt, akkor így egy fél perc alatt rendesen itt ilyen ködszerű füst lett a szobában, szóval igazából elég sok füst termelődik, mindenképpen muszáj valahogy kivezetni, vagy pedig valamilyen aktív szenes ilyen elszívó berendezést kell használni, ami magába gyűjti, de hát azok egyrészt eléggé drágák is, másrészt meg megfelelő nagy teljesítményű kellene egy ilyenhez, szóval egyszerűbb kivezetni a füstöt a külvilágban. Még ilyenkor egy darabig, amikor kész a gravírozás, akkor megy az elszívó, hogy innen a beltérből az összes füstöt kiszívja, ez úgy nagyjából megy is neki, persze azért ilyenkor még a fának is ilyen égett szaga van. De hát ez van, ezzel nem lehet mit csinálni. Nyilván a legcélszerűbb, ha egy ilyen berendezést nem a szobában, hanem egy műhelyben üzemeltetsz. Na, és akkor itt van maga a készmű. Ez a példa is jól mutatja, hogy így az alkalmazással igazából nem kell hozzá semmilyen szaktudás, hanem tényleg néhány kattintással, nagyon értelemszerű beállításokkal tulajdonképpen bárki tud a telefonján lévő bármilyen fotóból néhány perc alatt képet készíteni, és ez baromi jó, mert ugyan majd mutatni fogom a Lightburn szoftvert, ami egy profi ilyen lézergravírozó szoftver, nyilván sokkal több mindent be lehet benne állítani, de hát sokkal jobban kell is hozzá érteni, és az már tényleg igazából a profiknak való, ha viszont nem akarsz nagyon belemélyedni, akkor az alkalmazással ilyen egyszerűen lehet bármit megcsinálni egy ilyen géppel szinte.
Meg még néhány dolog a teljesség igénye nélkül az alkalmazásból. Ugye hát tulajdonképpen amit csináltunk, az egy kép volt, innen választottam a telefonról, és azt kinyomtattuk, de egyébként feliratot is lehet szabadon választott, betűtípust meg mindent lehet választani. Van olyan, hogy az AI segít átalakítani egy fotót, például egy ilyen egyszerű vonalas ábrává, hogy jobban meg lehessen jeleníteni így lézergravírozva, és hát akkor ezen kívül ugye itt még egy csomó, rengeteg beállítás van, nem akarok részletesen belemenni ennek az alkalmazásnak a bemutatásába, mert igazából az egy külön videót is megérhetne, akár érdemes tanulmányozni, mert itt nagyon sok mindent külön is lehet vezérelni a gépnek a különböző részegységeit, különböző tulajdonságait, természetesen milyen mindenféle persze ilyen előre programozott ábrákból is lehet választani, vannak ilyen állatok, és akkor abból van egy csomó, amit kiválaszthatsz és kinyomtathatsz, meg növények, meg mit tudom én, úgyhogy oké. És akkor ezen kívül, hát meg még ami érdekes, hogy például, hát oké, hogy vonalkódot, QR kódot is lehet vele nyomtatni, de például puzzle-t, tehát hogy egy képet kinyomtatsz, és abból mondjuk egy ilyen rétegelt lemezre, és abból puzzle-t készítesz úgy, hogy megadhatod, hogy hány sor legyen, hány oszlop, és azokat ugye milyen sebességgel, milyen lézererővel vágja ki, és akkor tulajdonképpen így akár ilyen fajátékot is lehet, puzzle játékot is lehet készíteni közvetlenül az alkalmazásból, erre is van külön ilyen preset. Ez is egy érdekes dolog. Ha viszont ennél még profibbak akarunk lenni, és teljes körű szerkesztési szabadságot akarunk, akkor érdemes például a Lightburn alkalmazást használni, ezt ajánlja egyébként maga a gyártó is. Ez egy egészen profi ilyen lézergravírozó alkalmazás, ennek a részletes használatában nem fogok most belemenni, mert egyrészt az összes funkcióját én sem ismertem még ki, másrészt ez egy egészen külön téma lenne. Viszont azt mindenképpen meg akarom mutatni, hogy miért baromi előnyös, hogyha beépített kamerája van egy lézergravírozónak, mert azzal együtt, hogy ebben a Lightburn-ben nagyon sokféle dolgot lehet szerkeszteni, ábrákat beszúrni, feliratokat csinálni, a kivágást, meg mindenfélét vezérelni, itt külön a különböző rétegeknek a vágási, illetve fejmozgási sebességét és a lézerfej teljesítményét külön beállítani, meg nagyon sok mindent lehet, de mondom, ez a Lightburn bemutatása ennek a videónak nem célja, azonban azt mindenképpen meg akarom mutatni, hogy ugye ennek az eszköznek, az Ortur R2-nek saját beépített kamerája van a tetejében, és itt a Lightburn-ben is meg tudjuk azt csinálni, hogy ide a munkaterület alá, miután megfelelően konfiguráltuk a kamerát, és elértük azt, hogy pontosan itt a munkaterületen, ami látszik, az ott a gépen is megfelel a munkaterületnek, tehát hogyha itt a munkaterületen ezt az ábrát alávetített kameraképen elhelyezem úgy, hogy a megfelelő helyen legyen a munkadarabon, most beraktam a gépbe egy ilyen fa pohár alátétet, és arra ráteszem ezt az ábrát, akkor a gépben is, a valóságban is ez pontosan rá fog helyeződni, tehát valójában nem kell a gépben ide-oda helyezgetnünk az anyagot, mivel a kamera megmutatja, hogy hol van bent a munkadarab, itt magába a Lightburn-be ráhúzzuk a mintát, és már lehet is indítani a gravírozást, és az pont rá fog kerülni oda. Itt van a gép tetejébe építve ebbe a fekete csíkba a kamera, így lefelé néz, és akkor így teljesen fölülről tudja mutatni a munkaterületet. Most nyomok a számítógépen egy indítás gombot, és
Már el is indul a gravírozás, és pontosan oda nyomja az ábrát, ahol a monitoron is láttuk, hogy lenni fog. Na, és ilyen lett a kis sör, vagy pohár alátétünk. Teljesen szuper, és pont oda került a kép az anyagra, ahova a monitoron igazítottuk. Ezt megcsinálhatjuk például egy ilyen kulcstartóval is. A másik oldalára meg nyomunk egy képet, hát ez egy nagyon kicsi, körülbelül 2,5 centi széles ez a kulcstartó, és ahhoz mérten egy viszonylag nagy képet fogunk rá gravírozni, hát meglátjuk, hogy ilyen kicsibe mennyire lesz felismerhető. Amúgy ezt a képet, amit korábban már így nagyobba megcsináltam, ekkora méretben teljesen jól néz ki, életszerű, teljesen jó minőségű, jó felbontású, ezt csináljuk meg most olyan piciben is. Itt látszik egyébként, ahogy nem tudom, hogy a kamerán mennyire látszik, hogy itt bent megy a füst, és oda bemegy az elszívóba egyből. Hát már így is látszik, hogy teljesen kivehető, felismerhető lesz ilyen piciben is a kép. Azért ez nem akármi, hogy ilyen kicsiben is ilyen minőségben tud gravírozni. Na és amit még nem mutattam, illetve hát az elején a kipakoláskor láthattátok, ez a gyári kompresszor, ezt jár a géphez, ez egy levegő kompresszor, aminek az az értelme, ezt főleg vágásnál érdemes használni, van egy ilyen kis levegőcsöve, ami a lézerfejbe a gépen keresztül belemegy, és vágásnál azért érdemes használni, mert egyrészt a levegő, ami a lézerfej mellett kiáramlik, az egyrészt hűti a faanyagot, például az ilyen rétegelt lemezt, tehát a kigyulladás veszélye nélkül valamivel nagyobb teljesítménnyel lehet vágni, mert hűti. Másrészt olyan szempontból is előnyös, hogy elfújja maga a lézersugár elől a keletkező füstöt, és ezért a füst nem akadályozza a lézersugarat a vágásba, ilyen szempontból is a vágás hatékonyabb lesz, tehát tulajdonképpen a nagyobb teljesítményű vágásoknál előnyös, hogyha eleve olyan a gép, olyanok a fejek, hogy tudja fogadni, és tudja magán keresztül kifújni a levegőt, meg hogyha van hozzá kompresszor, ez ilyen kis gumilábakon áll, és így ez a rezgéseket is csillapítja, és egyébként én úgy kötöttem be, hogy ezen a külön kapcsolós ilyen elosztón keresztül lehet működtetni, és akkor olyankor kapcsolom be csak amikor szükséges. És nézd meg, milyen szép, teljesen egyenletes a vágás, és csak itt a külső éle barna, és amikre még szintén lehet vele gravírozni, hát többek között bőrre, meg műanyagra is, de például ilyen festett fém tárgyakra is. Ezek például ilyen kis, például kutya nyakörvre akasztható kis névbilétek, és erről tulajdonképpen a festéket kell leszedni, úgy lehet az ábrákat előállítani. Ezt már tegnap megcsináltam, látod, hogy mennyire teljesen szép, nagyon éles szélű vonalakat képes csinálni, tehát nagyon nagy felbontásban dolgozik, de azért mutatok
még egy ilyet nektek is, ez is ugyanilyen kis vékony kis fém alumínium lap, ezt például névjegykártyának lehet használni, erre is ugyanígy lehet mintát gravírozni, mint ezekre. Szóval most is ugyanúgy az alkalmazásban a kamera képén elhelyeztem az ábrát. Az azért látszik, hogy az illesztés, főleg ilyen picinél ugye jobban kijön a néhány milliméteres különbség is. Egy nem tökéletes, egy nagyon picit följebb rakja az ábrát, mint ahogy a monitoron, a kamera képén látszik. Nem sikerült tökéletesen ezek szerint a kamerának a kalibrációja, de hát most ezzel nem fogok szórakozni, inkább beleszámolom, és ezentúl annyival egy nagyon picivel lejjebb teszem a képernyőn, hogy jó helyre kerüljön. Az is még egy plusz funkció, amit én most nem fogok tudni kihasználni, de azért elmondom nektek, hogy itt 4 csavarral ezt az egész alsó lemezt ki lehet venni, a gépnek az egész alját el lehet távolítani, és úgy nem csak lapos dolgokat ugye lehet lézergravírozni benne, hanem egy emelvényre felemeled a gépet, és akkor az üres alján keresztül ugye nagyobb méretű, nagyobb magasságú tárgyakat is be lehet tenni, sőt akár egy ilyen forgató mechanizmuson, forgatógépen elhelyezve hengeres tárgyakat is lehet úgy vele gravírozni, de hát ahhoz olyan kiegészítőre is szükség van akkor. És amiről eddig nem esett szó, az pedig a színes érintőképernyő, amit egyrészt így föl is lehet hajtani, és akkor így egy megfelelő szögbe tudod állítani, hogy így fölülről is látható legyen. Ezen az elején a Wi-Fi meg egyéb beállításoknál szükség volt rá, de például ez arra is jó, hogy a telefonos applikációból egyszer már rátöltött, egyszer már használt, elmentett projekteket meg lehet nyitni itt közvetlenül ezen a kijelzőn, itt vannak elmentve, és így ezeket valójában bármikor újra lehet gravírozni, újra lehet használni, és ehhez még csak a telefonos alkalmazás sem kell, hanem teljesen offline, közvetlenül innen a gépről is ezeket újra akárhányszor meg lehet csináltatni vele, amit már egyszer az applikációból betöltöttél. Amit eddig használtunk, a gyári alap lézerfej, hogy úgy mondjam, az egy 10 wattos fej, az igazából alkalmas az ilyen 2-3 mm vastag rétegelt lemezek vágására is, meg igazából szinte bármilyen anyagnak a gravírozásához is. Létezik egyébként hozzá 20 wattos fej is, meg létezik egy ilyen 1,3 wattos infratartományban dolgozó fej, ez pedig például rozsdamentes acél, vagy egyéb nem alumínium, hanem inkább ilyen kemény fajta fémeknek a gravírozására alkalmas. Berakom a gépnek a leírását berakom a gép linkjét a videó leírásába, a szokás szerint, ott meg tudjátok nézni, hogy milyen konfigurációkban lehet megvenni, ugyanis választható mind a háromféle fejjel külön-külön is, kinek milyen felhasználási célja van vele. Nyilván a 20 wattos az vastagabb anyagok vágására is alkalmas, a 10 wattos az inkább ilyen 2-3 mm-es anyagok vágására jó, meg igazából ilyen precíziós gravírozásra, ahogy láthattátok is. Ez pedig például rozsdamentes acél gravírozására. Vannak olyan kombináció, meg lehet venni a gépet, külön-külön választható mindegyik fejjel, de vannak olyan szettek is, amiben több fej van. Nekem egy olyat küldtek, amiben a 10 wattos, meg ez az 1,3 wattos infra van, úgyhogy természetesen ezt is kipróbáljuk. A modul cseréjéhez egy kicsit szerelni kell, de nem nagy kunst. Néhány gyors kötöző levágása után széthúzható a levegőcső és a vezérlőkábel csatlakozója. Ezután a modul a magasságállító csavar kilazításával felfelé kiemelhető. A másik modul beszerelése ugyanez, csak visszafelé, azzal a kivétellel, hogy az 1,3 wattos infrafejnek nincs levegő csatlakozása, így csak a kábelt kell összedugni.
Az érdekes, hogy ennek itt az oldalán nincsen ez az ilyen leereszthető távolságmérő lemez, amivel ugye a fókuszt be lehetne állítani, hanem ehhez egy ilyen kis elalakban kivágott kis plastik darabot adnak, és akkor ennek a fókuszát úgy kell beállítani, hogy ide rá kell tenni a munkadarabra ezt a kis elalakot, rá kell ereszteni a lézerfejet, és amikor pont olyan magasan van, akkor kell lefixelni. Igazából nem értem, hogy ennek miért nem csinálták meg ugyanolyan leereszthető kis mérővel. Hát mindegy, ez ilyen. Amint látjátok, egy ilyen vékony 1 mm-es rozsdamentes acél lemezdarabot hoztam be teszt példánynak. Na, jó lett, de valamiért fordítva, így átfordítva, megtükrözve nyomtatta ki. Megmutatom, hogy miről beszélek. Látod, a feliraton látszik igazából, hogy fordítva van. Nyilván az egész kép fordítva van. Valami beállítás máshogy van ezek szerint ennél a lézerfejnél. Ezt majd meg kell nézni a Lightburn-be, hogy hogyan kell visszafordítani, de hát igazából ez csak valami beállítás kérdése, de amúgy teljesen jó lett. Na és közben indítottam még egy nagyobb teljesítményű gravírozást a rozsdamentes acélon. Kíváncsi vagyok, hogy így viszonylag alacsony, ilyen 500 mm/perces mozgási sebességgel és 80%-os lézer teljesítménnyel milyen mélyre tud gravírozni az acélba. Valószínűleg nem nagyon, de úgy gondolom, hogy ez már meglátszik, a videó végén meg fogom mutatni. Közben azonban el tudom nektek mondani, hogy milyen tapasztalatokat szereztem ezzel a géppel. Összességében egyrészt szerintem baromi jól néz ki, azért az sem mindegy egy ilyen gépnél, hogyha bent a szobában használod, mert ez akár még így a szoba dísze is lehet, nekem legalábbis tetszik. Az nagyon jó, hogy zárt, és így a füst nagyon jelentős részét könnyen ki lehet vezetni, nem marad meg bent a helyiségben. Nagyon finom a mozgása, a fejmozgatási mechanizmusa, nagyon precízen lehet vele a mintákat elkészíteni, ebből a szempontból nagyon jó. Igazából nekem minden szempontból kifogástalan minőségűnek tűnik, és még az én alacsony, mondhatni, hogy semennyi rutinommal is eléggé hamar működésre tudtam bírni, mind a saját applikációjával, mind a Lightburn szoftverrel. Szerintem ezt is a javára lehet írni, hogy könnyen, értelemszerűen használható. Nyilván kell vele foglalkozni, mert azért ez már egy bonyolultabb berendezés, mit tudom én, egy fúrógéphez képest, nyilván, de igazából minden könnyen ment, az építési minősége teljesen rendben van, mindene, ami kell, az masszív, ami kell, az könnyen jár, könnyen nyílik, könnyen csukódik, szóval na, mindene jól működik. Szerintem ez egy kifogástalan készülék, nyilván azt mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy ez a lézer teljesítmény elég-e azokra a célokra, amire ő akar egy ilyen gépet használni. Ahogy mondtam, már ehhez létezik 20 wattos ilyen normál lézerfej, azzal már azért ilyen 4-5 mm-es anyagvastagságig ilyen fát, meg plexit, meg ilyeneket lehet vágni. Van, akinek ez is kevés, tehát nyilván azért ennél sokkal nagyobb teljesítményű lézerek is léteznek, 100 watt vagy a fölött is. Nyilván ez nem megfelelő minden célra, de például akár egy kis vállalkozásban is ilyen képeket gravírozni, fapuzzle-t készíteni, ilyen kis vékony 2-3 mm-es rétegelt lemezből ilyen
összeépíthetős építőjátékokat, kis házat, meg mit tudom én mit készíteni is szerintem ez kifogástalan. Az nagyon jó benne, hogy a beépített kamerával nagyon könnyen lehet pozícionálni a munkadarabot, illetve már a Lightburn-ben magát, az ábrát a kamera képén a munkadarabra lehet húzni, és így nagyon könnyű a megfelelő helyre gravírozni vele. Úgyhogy na, igazság szerint kifogásom nincsen vele kapcsolatban. Az, hogy nyilván az ára valamivel magasabb azoknál a gépeknél, amik nem ilyen zárt házban vannak, hanem csak egy ilyen összeépített keret és nyílt, de ez annak megfelelően többet is nyújt. Úgyhogy nekem tetszik. Ahogy mondtam, már a linkje bent van a videó leírásában, ott meg tudjátok nézni, hogy milyen kombókba, milyen fejkombinációkba lehet kapni, és azok mennyibe kerülnek, és tőlük meg is lehet venni közvetlenül. Gyorsan ideért, amikor megbeszéltük, hogy küldenek egyet, úgyhogy ezzel sincs semmi probléma. Remélem hasznos volt ez a videó számotokra, hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot. Az első héten lehet hype-olni is a videót, úgyhogy ha megteheted, nyomj rá egyet. Iratkozz fel, ha még nem vagy, mert remélem, hogy hasonló tartalmak jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! I wish that I could forget most everything. And I hope you're too